Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. Vegyétek és igyatok ebből mindnyájan, mert ez az én vérem kelyhe. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek! Kedves testvérek, ma Szent Mária Magdolnának van az ünnepe. Galileából származik, Jézustól nyert bűnbocsánatot, és attól fogva az üdvözítő hűséges tanítványa lett. Ott állt a keresztfa alatt is, húsvét hajnalán pedig ő lett az apostolok apostola, hiszen ő vitte meg nekik a feltámadás örömhírét. A szemisét felajánlom Tiborért, Gáborért és Zoltánért. Vizsgáljuk meg lelkismeretünket, bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. Gyónom a mindenható Istennek és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Én vétkem, én igen nagy vétkem. Kérem ezért a boldogságos, mindenkor szeplőtelen Szűz Máriát, az összes angyalokat és szenteket, és titeket, testvéreim, hogy imádkozzatok érettem Urunkhoz, Istenünkhöz. Irgalmazza nekünk a mindenható Isten, bocsássa meg bűneinket, és vezessen el az örök életre. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség a jó akaratú embereknek. Dicsőítünk téged, áldunk téged, imádunk téged, magasztalunk téged, hálát adunk neked, nagy dicsőségedért. Urunk és Istenünk, mennyei király, mindenható Atya Isten, Urunk Jézus Krisztus, egyszülött fiú, Urunk és Istenünk, Isten báránya, az Atyának fia, Te elveszed a világ bűneit, irgalmazz nekünk. Te elveszed a világ bűneit, hallgasd meg könyörgésünket. Te az Atya jobbján ülsz, irgalmazz nekünk, mert egyedül Te vagy a Szent, Te vagy az Úr,
Te vagy az egyetlen fölség, Jézus Krisztus, a Szentlélekkel együtt, az Atya Isten dicsőségében. Amen. Könyörögjünk! Istenünk, a Te egyszülött fiad Mária Magdolnára bízta, hogy elsőként ő hirdesse a feltámadás örömhírét. Közben járására ad, hogy példája nyomán mi is hirdessük, hogy Krisztus él, és megláthassuk őt dicsőségedben. Aki veled él és uralkodik a Szentlélekkel egységben, Isten mindörökkön örökké. Olvasmány az énekek énekéből. Ezt mondja a mennyasszony. Éjszaka ágyabban kerestem, akit szeret a lelkem, de hiába kerestem, nem találtam. Azért hát fölkelek, bejárom a várost, keresem a tereken és utcákon, keresem, akit szeret a lelkem. Keresem őt, de nem találtam. Találkoztam az őrökkel, akik a várost járták. Nem láttátok, akit szeret a lelkem? Alig mentem tovább, otthagyva őket, megtaláltam, akit szeret a lelkem. Ez az Isten igéje.
az Úr legyen veletek. És a te lelkednek. Evangélium Szent János könyvéből. Dicsőség neked, Isten! A hét első napján, húsvét vasárnapkora reggel, amikor még sötét volt, Mária Magdolna kiment Jézus sírjához. Odaérve látta, hogy a követ elmozdították a sírtól. Amint ott sírdogált, betekintett a sziklasírba, és ahol Jézus holtteste feküdt, két fehér ruhába öltözött angyalt látott. Ott ültek, az egyik a fejnél, a másik a lábnál. Így szóltak hozzá: Asszony, miért sírsz? Mert elvitték az én uramat, felelte, és nem tudom, hová tették. Ezzel megfordult, és íme Jézus állt előtte. Nézte, de nem ismerte fel, hogy ő az. Jézus megkérdezte: Asszony, miért sírsz, kit keresel? Mária Magdolna azt hitte, hogy a kertész az, és így válaszolt: Uram, ha te vitted el, mondd meg, hová tetted, hogy magammal vihessem. Jézus erre megszólította: Mária. Mária felkiáltott: Rabboni, vagyis Mester. Ne tartóztas, felelte Jézus, még nem mentem föl az Atyához. Te most menj testvéreimhez, és vigyél hírt nekik. Fölmegyek az én Atyámhoz és a ti atyátokhoz, az én Istenemhez és a ti istenetekhez. Mária Magdolna elsietett, hírül vitte a tanítványoknak: Láttam az Urat, és elmondta, amit az Úr üzent. Ezek az evangélium igéi. Áldjunk téged, Krisztus! Kedves testvérek, Mária Magdolnának az alakja, személye fontos üzenetet hordoz számunkra. Vele kapcsolatban talán nem is kell sokat gondolkozni. Az első, ami az eszünkbe jut, ahogy keresi Jézust. Aznap reggel az énekek is arról szólnak, amelyek vele kapcsolatosak. Mária Magdolna kereste Jézust. Sőt, maga a szentírási olvasmány az énekek énekéből is következő mondatokat hallottuk belőle. Fölkelek, bejárom a várost, keresem a tereken és utcákon. Keresem, akit szeret a lelkem. Ő az, aki annyira szerette a megváltót, hogy az élete súlypontja teljesen oda lett helyezve Jézushoz. Számára minden, ami addig talán fontos lehetett, vagy érdekes volt, ezt egyszerűen nem tartotta semminek ahhoz képest, aki Jézus volt számára. Mária Magdolna nagyon mélyről jött. Jézus megszabadította őt, megbocsátott neki. És éppen ezért van ott most ő elsőként Jézus sírjánál. Mert egyszerűen a szeretet nem tudott mást elképzelni sem, mint hogy ott legyen. És ez a szeretet, ez a ragaszkodás, ez a keresés megkapta a választ Istentől. Jézus neki jelenik meg először húsvét reggelén. Azért mondom, hogy ez egy fontos tanítás, mert bárki is az, aki keresi Jézust, aki az élete súlypontját belé helyezi, ugyanezt fogja megtapasztalni. Jézus nem váratja meg soká, hanem oda lép és megmutatja magát neki személyesen, nevén szólítja, ahogy őt is. Ez a keresés kitartó kell, hogy legyen. Talán ez az egyik legnehezebb, ami Krisztus tanítványaként, amit megélhetünk. Várakozni, amíg Isten érkezik, amíg Jézus érkezik. Nagy a kísértés arra, hogy kezünkbe vegyünk más dolgokat, eszközöket. Amikor úgy látjuk, hogy Jézus várakozik, várakoztat minket. Hogy megoldjunk dolgokat, megoldjuk a problémáinkat. Vagy éppen csak elszórakoztassuk magunkat, mert hosszúnak tűnik az idő. Legyen előttünk Mária Magdolnának az alakja, aki szerintem bármeddig is ott maradt volna Jézus sírjánál. Senki se tudta volna elvinni.
Adja meg az Úr mindnyájunknak, hogy megélhessük azt az örömet, hogy az Úr nevünkön szólít minket, ahogy őt is. Amen. Kedves testvéreim, csodáljuk meg Mária Magdolna életében Isten kegyelmét, amely egészen átalakította őt, és kérjük a magunk számára is Isten kegyelmi ajándékait. Add, Urunk, hogy egyházad is Mária Magdolna példája szerint hirdesse a feltámadás örömhírét minden népnek. Kérünk téged, hallgass meg minket. Mentsd meg a világ ifjúságát az élvezetvágy és a könnyelmű élet igézetétől. Kérünk téged, hallgass meg minket. Add, hogy lélekben mi is ott állhassunk Szent Kereszted lábánál, hogy ott Mária Magdolnához hasonlóan mi is megtanuljuk a hősies áldozatvállalás szellemét. Kérünk téged, hallgass meg minket. Önts a szívünkbe is lángoló szeretetet és bűnbánatot, hogy szakítsunk a bűnnel és új életet kezdjünk a te szívedben. Kérünk téged, hallgass meg minket. Védd meg híveid életét a gonosz élek minden ártó befolyásától. Kérünk téged, hallgass meg minket. Jóságos és irgalmas Istenünk, te adod meg nekünk a mélységes bűnbánat és megtérés kegyelmét. Segíts, hogy Mária Magdolna példájára mi is megtapasztaljuk megbocsátó jóságodat, és bűneinktől megszabaduljunk Krisztus a mi Úrunk által. Imádkozzatok testvéreim, hogy áldozatunk kedves legyen a mindenható Atya Isten előtt. Fogadj el az Úr kezéből az áldozatot, nevének dicséretére és dicsőségére, mindannyiunk és az egész Anyaszent Egyháza. Urunk Istenünk, fogadd el áldozati adományainkat, amelyeket bemutatunk előtted Szent Mária Magdolna ünnepén, hiszen az ő szeretetének hódoló megnyilatkozását egyszülött fiad is kegyesen fogadta, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Az Úr legyen veletek! És a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket! Emeljük az Úrhoz. Adjunk hálát Urunknak, Istenünknek! Méltó és igazságos! Valóban méltó és igazságos, illő és üdvös, hogy mindig és mindenütt hálát adjunk néked, mi Urunk, szentséges Atyánk, mindenható örök Isten, Krisztus a mi Urunk által. Mert szentjeidnek példás élete által az Anyaszent Egyházat újra meg újra csodás termékenységgel áldod meg, és így bizonyságot teszel arról, hogy mennyire szeretsz és pártolsz minket. És hogy üdvösségünk szent titka valóra váljék bennünk, a szentek nagyszerű példája sarkal minket, de imádsággal is közben járnak értünk jóságod mindenkor kérve. Ezért, Urunk, az angyalokkal és a szentekkel együtt magasztalunk téged, és újjongva zengjük. Sure.
Valóban szent vagy Istenünk, minden szentség forrása. Kérünk, szenteld meg ezt az adományt, árazd rá szent lelkedet, hogy számunkra a mi Úrunk Jézus Krisztus teste és vére legyen. Ő mielőtt önként átadta magát a szenvedésre, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtörte, tanítványainak adta és így szólt. Vegyétek és egyetek ebből mindnyájan, mert ez az én testem, mely értetek adatik. A vacsora után ugyanígy kezébe vette a kelyhet is, majd ismét hálát adott, odaadta tanítványainak és így szólt. Vegyétek és igyatok ebből minnyájan, mert ez az én vérem kelyhe, az új és örök szövetségé. Ez a vér értetek és sokakért kiontatik a bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Íme hitünk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, és hittel valljuk feltámadást, amíg el nem jössz. Ezért fiat halálának és feltámadásának emlékét ünnepelve, felajánljuk neked, Istenünk, az élet kenyerét és az üdvösség kelyhét, és hálát adunk, mert arra méltattál minket, hogy színed előtt állhatunk és szolgálhatunk neked. Kérve kérünk, gyűjtsön egybe a Szentlélek minnyájunkat, aki Krisztus testében és vérében részesülünk. Viseld szíveden, Urunk, egyházad sorsát az egész világon. Tedd tökéletessé a szeretetben Ferenc pápánkkal, Péter püspökünkkel és az egész papsággal együtt. Emlékezzél meg a feltámadás reményében elhunyt testvéreinkről, és mindazokról, akik irgalmadban bízva távoztak el a világból, bocsásd őket szent színed látására. Könyörülj kérünk mindnyájunkon, hogy Isten anyjával, a boldogságos Szűz Máriával, Szent Józseffel, az ő jegyesével, a szent apostolokkal, Remete Szent Pállal, Boldog Özséb atyánkkal, Szent Mária Magdolnával és minden szenttel együtt, akik a világ kezdete óta kedvesek voltak előtted, részesei lehessünk az örök életnek, és dicsőítve magasztaljunk téged, Jézus Krisztus, a te fiad által. Ő általa, ő vele és ő benne a tiéd mindenható Atya Isten, a Szentlélekkel egységben, minden tisztelet és dicsőség, mindörökkön örökké. Amen. Üdvözítőnk parancsára és isteni tanítása szerint így imádkozunk. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Szabadíts meg, kérünk, Urunk, minden gonosztól, adj kegyesen békét napjainkban, hogy irgalmadból mindenkor bűn és baj nélkül éljünk, míg reménykedve várjuk az örök boldogságot és üdvözítőnknek, Jézus Krisztusnak dicsőséges eljöttét. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Urunk Jézus Krisztus, te azt mondottad apostolaidnak, békességet hagyok rátok, az én békémet adom nektek. Ne vétkeinket nézed, hanem egyházat, hitét. Őrizd meg szándékod szerint békében, és add meg teljes egységét, aki élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Az Úr békéje legyen veletek mindenkor. És a te lelkedben. Köszöntsétek egymást a béke jelével. Legyen békesség köztünk mindenkor. Thank you.
Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit. Boldogok, akiket meghív asztalához Jézus az Isten báránya. Uram, nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, hanem csak egy szóval mond, és meggyógyul az én lelkem. Krisztus szeretete ösztönöz minket, hogy akik élnek, nem maguknak éljenek, hanem annak, aki értük meghalt és feltámadt. Könyörögjünk! Urunk Istenünk, árasszon el minket az áldozati lakomában való részesedés, azzal az álhatatos szeretettel, amellyel Szent Mária Magdolna hűségesen ragaszkodott Krisztushoz, Isteni Mesteréhez, aki él és uralkodik mindörökkön örökké.
Az Úr legyen veletek. És az Istenet. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. A Szent Mise véget ért, menjetek békével. Istennek legyen hála. Oltalmad alá futunk, Istennek Szent Anyja, könyörgésünket meg ne vess szükségünk idején, hanem oltalmazz meg minket minden veszedelemtől, mindenkor dicsőséges és áldott szűz. Mi asszonyunk, mi közben járunk, mi szószólunk, engeszteld meg nekünk szent fiadat, ajánlj minket szent fiadnak, mutasd be minket szent fiadnak. Amen. Szent Mihály arkangyal, védelmezz minket a küzdelemben, a sátán gonosz kísértései ellen, légy oltalmunk, esedezve kérjük, parancsoljon neki az Isten. Te pedig mennyei seregek vezére, a sátánt és a többi gonosz szellemet, kik a lelkek vesztére körüljárnak a világban, Isten erejével taszítsd vissza a kárhozat helyére.